élőben átlátod. Alex pisil. Alex pisil. Bánkuti meleg. Alex pisil. Bánkuti meleg. Bánkuti meleg. Alex pisi. Mondd ezt még egyszer. Ajaj. Mondd meg, légy szíves, mondd meg. Öcskös. Bánkuti meleg. Mondd már meg, légy szíves, menj az idő. Nézd az ember. Mondd meg, légy szíves. Mondja, hány óra? Nézzük itt közelről. Alex, erről szól a buli? Nézzük közelről, hány óra van? Lacika, gyertek már! Mindig azt akad, hogy ez a pillanat. Lacika, gyertek már! Hogy is van? Bánkuti meleg. Ez már szal lesz. De én is kérek. Ez olyan, mint a Bad Boys. Mi van? Mert Bad ez boys, kurvára bad messze boys. álltam, mert semmi nem What you gonna látszik. do? Mi van? What you gonna do with the come for you? Mi van? Boys, bad Mi boys. van? Most pofázik nekünk, mi? What you gonna do with the come Le for kéne you? fejelni, nem? Mi? Mi van? Mi van? Mi? Lacika! Mi? Adjad azt a biciklit, gyere már ide! Mi? Ja, aztán nem veszed?